piszkás adrozok, azok a kis vendégek, a nagy büdös volt, uram, tehát nem tudom összefoglalni. ...2013. december 30-án bezárt a Tabán mozi. Megpróbáltunk ezzel a ténnyel kezdeni valamit, és létrehoztunk egy Facebook csoportot, amely aztán nagyon sok ember csatlakozott. Ennek a csoportnak a tagjai jöttek el ma délután zömmel, és hallották meg a mi programjavaslatunkat, és tartottak Sali Noémivel, de valójában az üggyel is tartottak azzal, hogy igenis, mi szeretjük a Tabánt, és szeretnénk, ha újra kinyitna. Miért is vagyunk mi itt? Hát azért, mert szeretnénk ezt a világot egy kicsit jobban megismerni. Annak a fantasztikus kiállításnak a keretében, amelyet Sali Noémi hozott létre. A Tabán név az egy török szóból ered, Tabak Hane, Tímár telep, Tímár negyed. Nagyon szeretnénk, hogy azok az emberek, akik a Tabán mozihoz, ami megmentedő Tabán mozinkhoz kötődnek, azok a Tabánhoz, a városhoz is kötődhessenek, és aztán együtt álljanak ki, és együtt mondják azt, hogy mi szeretünk Tabán mozi. Tényleg 30-40 év alatt a Tabán valami olyan állapotra jut, hogy a házak egy jelentős része borzalmas állapotban van. De ezt ezzel a rettenetesen szemét módszerrel érik el, hogy tulajdonképpen tönkre tétetik az ingatlan állományt a saját használóival. Úgyhogy most ott állunk, hogy a Tabánban 40 ház van, ugyanannyi, mint az 1810-es nagy tűzvész után, de ebből a 40 házból összesen a templommal együtt talán 10 van olyan, ami az 1880-as évek előtt épült volna. Hol tart most ez az ügy? Hát azt hiszem, hogy jó híreink vannak. Mindenféleképpen nagyon fontos döntés az, hogy a Tabán mozi újra kinyithat, moziként fog üzemelni, és nagyon-nagyon sokféle célt, programot fog befogadni. Ennek persze még számtalan lépése van. Nagyon szeretnénk, hogyha azok az ötletek, amelyek például ezekben a hetekben fogalmazódtak éppen bennünk, vagy a csoport munkatársaiban, azok is meghallgattatnának. És reméljük, hogy egy igazi sokszínű közösségi mozi lehet a Tabán.